Szervusztok, kedves gyerekek! Örülök, hogy visszajöttetek, és újra együtt sétálunk az új szövetségi arcképcsarnokba. Egy különös, idősödő asszony kerül ma elénk ezen a képen. Olyan valaki, aki tulajdonképpen olyan bocsánat, hogy élek arccal megy a templomba. És tudjátok miért? Mert iszonytató szegény. Nem tudja, hogy van, aki figyeli. Pedig egészen biztos, hogy többször is körülnéz, míg odaér, hiszen adakozni szeretne, adományt vinni. Ő az, akinek gyakorlatilag semmilyen nincs. Csak a vágya, hogy ő is valamilyen módon hozzájáruljon az élő Isten dolgaihoz. Hogy ő is kifejezze a háláját, a szeretetét. Hallgassátok csak ezt a történetet Lukács evangéliumából. Amikor feltekintett, látta, hogyan dobják a gazdagok áldozati ajándékaikat a perselybe. Észrevett ott egy szegény özvegyasszonyt is, aki 2 fillért dobott abba. És így szólt: bizony mondom nektek, hogy ez a szegény özvegyasszony mindenkinél többet dobott a perselybe. Azok ugyanis mind a feleslegükből dobtak az áldozati ajándékokhoz, ő azonban szegénységéből mindazt beledobta, amilyen volt, az egész vagyonát. El tudjátok képzelni ezt a helyzetet? Megy az asszony, ujja között ott szorongat 2 fillért, abban az időben 5 verébnek volt ez az ára. Borzasztó csekély. Ma lehet, hogy azt mondanák, semmire nem jó. Olyan, mintha egy kisfiú 2 10 forintossal próbálna a perselyhez közeledni, és bedobni, lehet, hogy még így is sokat mondok. De ez az asszony a szívét is viszi. Nem akarja ő, hogy bárki is tudjon róla. Hát hogyan is akarhatná? Ez semmiség, és különben is jönnek a gazdagok, és ezek előtt, a gazdagok előtt nagyon sokszor hírnök jár, tudjátok? Aki bejelentette, hogy XY ebből és ebből a törzsből, nemzetségből, házból felajánlást tesz az Úrnak, és kenetteljes képpel ez a felajánlás oda került a perselybe, vagy éppen arra az oszlopfőre, ami ezért volt kihelyezve, és mindenki azt mondta, hogy hű, ez ám a valami. És aztán sok helyre föl is írták, hogy a templom falán ez a kő ennek és ennek a személynek az adománya. Hogy a templomban ez és ez az eszköz ennek és ennek a személynek az adománya. Hogy ez és ez a terítő készült ez és ez által fölajánlotta, és nem is szeretném folytatni. És hogyha valaki körülnézett, tényleg mindenütt ilyen fogadalmi ajándékokról szóló felírást látott, és kihúzhatta magát, akár egy kisfiú, tudjátok, hogy ezt az én apám adta, vagy esetleg pláne ezt az én nagyapám adta ezelőtt 20 évvel, nélkülünk még a templom se állna úgy, ahogy áll. Remélem, eléggé kihúztam magam. Tudod, mi nagyon sokszor szeretünk büszkélkedni. Még az Isten dolgaival is. Még ha adakozunk is. Pedig az Úr Jézus azt mondta, hogy ha adományt adsz, ne kürtöltess magad előtt, mert Isten, aki titkon néz, majd nyilvánosan megfizet neked, amit adsz, de ezt más ne tudja, sőt, ezt annyira így legyen, hogy ne tudja még a jobb kezed se, hogy mit csinál a bal kezed. Lehet, hogy erre elneveted magad, és azt akarod mondani rá, hogy jaj, Tibor bácsi, hát hogy mondhat ilyet valaki? Hát a jobb kezem csak ott van, ahol a bal kezem. Valószínűleg az Úr Jézus hallgatói is elnevették magukat, de megjegyezték egy életre, hogy bizonyos dolgokkal több mint szerénynek kell lenni. Nem dicsekszünk. Ám, amikor ezt az Úr Jézus elmondta, azt is elmondta, hogy atyád, aki titkon néz, megfizet majd neked nyilvánosan. És ez a nap ennek az asszonynak nagyon megdöbbentő napja volt. Mert amikor ő betette, félve, titokban ezt a kis adománykáját, akkor az Úr Jézus fölállt, és ott az élő Isten királyi széke előtt, a templomnak a kellős közepén,
mint az élő Isten egyszülött fia bejelentette azt, hogy a mennyben is tudnak erről az adományról. Ráadásul azt is elmagyarázta ott Jézus egyetlen mondattal, tudjátok, hogy nem egészen az emberi lépték szerint van a számadás a mennyben. Mert azok, akik hozták a nagy ajándékokat, egy picit se lettek szegényebbek a nagy adakozás után. Mindenki szépen kimérte patika mérlegen, hogy ez neki azért nagy kárt ne okozzon, tehát úgy adjon, hogy az emberek azt mondhassák, hogy húha, na hát, egyébként ő pedig ne nagyon érzékelje ezt. És jött ez az asszony, aki korán sem biztos, hogy tudott választ adni arra a kérdésre, hogy és holnap miből lesz kenyér. De azt tudta, hogy szereti az Istent, és hogy neki most adnia kell. És ott állt Jézus, és bejelentette mindenki előtt a mennyei mértéket, hogy ez az asszony mindenkinél többet adott. Tudjátok, milyen furcsa ez? Megtanulunk számolni, szeretitek ugye a matematikát. És kiszámoljuk, hogy az 1000 fillér sokkal több, mint a 2. Fú, igazunk van, sose lesz egyenlő. És az Úr Jézus azt a bizonyos kacsacsört, emlékeztek rá, ugye, matek óráról, megfordítja, és azt mondja, hogy a 2 fillér lehet több, mint az 1000. Csak az a kérdés, hogy viszonyítunk-e? És az Úr Jézus azt mondta, hogy már pedig a mennyben viszonyítanak. Ez az asszony mindenkinél többet adott, ahhoz képest, amilyen volt. Ő mindenét odaadta. A többiek adtak valamit, ahhoz képest, amiük volt. Szerintetek, hogyha az én életemet, meg a te életedet, meg a ti életeteket mérlegre teszi az Isten, akkor vajon melyikhez esünk közelebb? Mert tudjátok, ez a nagy kérdés. Mert az Isten nem szorul rá mi adományainkra, de mi rászorulunk arra, hogy a hálánkat, az Isten iránti szeretetünket, elkötelezettségünket kifejezzük. Nem úgy, hogy a többiek hasra essenek tőle, hanem úgy, hogy ha Isten látja azt, akkor utána azt mondhassa, jól van, észrevettem. Innen már minden más az én gondom. Jó lenne, ha ide lenne írva a Bibliába, hogy aztán másnap ez az özvegyasszony, amikor hazament, akkor egyszer csak döbbenten látta, hogy gazdagon terítve van az asztala. Az Úr Jézus nem mondott erre nézve semmit. Marad nekünk az, hogy azt ígérte az Úr Jézus, hogy ő gondot visel. És éppen ezért gondolhatjuk azt, és remélhetjük azt, hogy nem csak dicsérő szavak hangoztak el az Úr Jézus részéről, hanem a mennyei Atya valóban gondot viselt. Gyertek, imádkozzunk! Kedves Úr Jézus, Te ismered a mi nagyra vágyó szívünket, és tudod azt is, hogy milyen fontos nekünk, hogy a többi ember hogy lát és milyennek lát. És sokszor elfelejtjük, hogy miközben egymásnak a megbecsüléséért küzdünk derekasan, közben nem vesszük észre, hogy a te mércéd és te mértékegységed valami egészen más eredményt mutat. Segíts megtanulni tőled alázatosnak lenni, és úgy adni, hogy a szívünk is benne legyen, akár az adományunkba, de akár azokban az egyéb dolgokban, amit fölajánlunk neked. A szavainkban, az időnkben, hozzáállásunkban, lelkesedésünkben, munkánkban, bármiben. Köszönjük, hogy ezt kérhetjük tőled, és azt is tudjuk, hogy te valóban látod a mi szívünket. Segíts, hogy ne felejtsük ezt el. Amen.